Szervezetünket minden pillanatban megszámlálhatatlanul sok inger éri. Ezek az ingerek származhatnak mind a külvilágból, mind közvetlenül a szervezetünkből, de a nagyszámú ingernek csak egy kis töredéke követel a szervezet részéről jelentősebb alkalmazkodást. Amikor például stresszes helyzetbe kerülünk, a szervezetünk először vészreakcióval reagál az ingerre, ilyenkor általában megemelkedik a pulzusszám, nő a vérnyomás, a vércukorszint, és megnő a szervezet sótartalma is. Fokozódik a nyálelválasztás és a verejtékezés, kitágulnak a pupillák, és nő a szem fényérzékenysége. Bizonyára sokunkban felmerül a kérdés, mi is a stressz valójában. A stressz az élő szervezet nem specifikus válasza bármilyen természetű megterhelésre. A stresszt előidéző tényezők az úgynevezett stresszorok, mint például az erőfeszítés, megfeszített figyelem, fájdalom, betegség, kudarc, öröm vagy sikerélmény. Mint a felsorolásból is látszik, a stressz jelenthet kellemetlen, de kellemes dolgot is. A distressz fogalom mindig bajt, kellemetlenséget jelöl. Ezek a behatások bár különbözőek, mégis lényegileg azonos élettani, biokémiai változásokat hoznak létre, így idegfeszültséget, gyorsult szívműködést, a vérnyomás és vércukorszint emelkedését okozza. Selye professzor mind írásában, mind előadásában hangsúlyozta, hogy a stressz minden ember életének szükségszerű velejárója, ami még alvás közben is jelentkezik. A stresszmentes állapot a halállal egyenlő. A stressz nem szükségszerű rossz, hanem nélkülözhetetlen az élet különböző káros hatásainak leküzdésében, az állandóan változó környezeti hatásokhoz való alkalmazkodáshoz. A túlerős vagy többszörösen ismétlődő stressz betegségek okozójává válhat, mi több súlyosan károsíthatja az immunrendszer és központi idegrendszer működését is. Mindez azonban függvénye a hajlamnak, életkornak, illetve bizonyos hormonoknak. Napjaink vitatott kérdése, hogy vajon segíti-e a vallás az egészség megőrzését. Egyre több vizsgálatból kiderült, hogy a vallásos emberek egészében véve boldogabbak és egészségesebbek, mint a nem vallásosak. A vallásosság és a mentális egészség kapcsolatát nem most kezdték el először vizsgálni. Voltak olyan periódusok, amikor a tudományos pszichológia a hitet, mondván, hogy akadályozza a nehézségekkel való szembenézést, a mentális egészség szempontjából kifejezetten károsnak tartotta. Legfőképpen azt kifogásolták, hogy a hívők Isten akaratára való hivatkozással beletörődnek a csapásokba, és nem tesznek ellenük semmit. A nem hívőknél pedig egyedül azért látszanak lelkileg egészségesebbnek, mert egyrészt önmaguk elől is eltitkolják pszichés problémáikat, másrészt a vallásosság és a pszichés egészség összefüggéseit vizsgáló kutatások elfogultak, és mindenáron pozitív kapcsolat kimutatására törekednek.
Való igaz, hogy a vallás és az egészség összefüggésének témája az elmúlt években gyakran megosztotta az embereket, hol a vallásos emberek szerettek volna mindenáron pozitív, hol pedig a nem vallásos emberek szerettek volna mindenáron negatív kapcsolatot kimutatni a kettő között. Ma már azonban egyre több az olyan pártatlan, a tudományos követelményeknek minden tekintetben megfelelő adat, amely azt bizonyítja, hogy az erős hitű, valamely vallási közösséghez tartozó emberek pszichés szempontból gyorsabban heverik ki az őket ért megpróbáltatásokat, mint a nem vallásosak. Azok a szülők például, akik újszülött gyermekeiket bölcső halál következtében veszítették el, jobban el tudják viselni és fogadni a tragédiát, ha tevékenyen részt vettek egy vallási közösség életében. I give you my phone number. When you're worried, call me. I make you happy. Don't worry. Be happy. És egy jó tanács, ne terheld túl magad, és lehetőség szerint kerüld a stresszes helyzeteket. Tornáztasd rendszeresen agyadat tanulással, olvasással vagy memóriafejlesztő játékokkal. A band is blowing Dixie, double fall time.